Sziasztok, Pintér Kuti Andrea vagyok, üdvözöllek benneteket a csatornámon. A mai videóban bemutatom, hogyan tudjátok Canva-ban nagyon egyszerűen a képeitekre vagy videós anyagaitokra ráilleszteni vízjel formájában a logótokat, webcímeteket vagy más adatot, ami egyértelműsíti, hogy a digitális anyag kinek a tulajdonában van. Milyen adatot szoktak vízjelben elhelyezni? Hát lehet ez egy név, egy logó, egy e-mail cím vagy egy webcím. Lényeg az, hogy egyértelműen jelezze, hogy ki a tulajdonosa az adott digitális terméknek. Sajnos az online térben rengeteg a visszaélés, a vízjel elhelyezésével valamilyen szinten levédjük a képeinket, és védjük azokat a jogosulatlan felhasználástól. A vízjel ugyanakkor segíti a márkaépítést is, ugye mindahányszor ránéznek az adott képre, ami vízjellel van ellátva, az emlékeztetni fogja a nézőket, hogy melyik márkához tartozik. És akkor nézzük, hogyan is tudjuk a vízjelet ráilleszteni a képeinkre. A canva.com linken megnyitjuk a számunkra tetszőleges méretű vásznat, elnevezzük az adott dizájnt, én most elneveztem vízjel készítésének. Az Elements tabon keresünk egy nekünk tetsző képet, amire szeretnénk a vízjelet elhelyezni. Itt rákattintok a fotókra, majd a megfelelő képet ráillesztem a vászonra, átkattintok a text opcióra, és a headingeknél elhelyezek egy headinget a képemen. Én most a weboldalam címét fogom ebben feltüntetni. Fent látható, hogy hol tudjuk kicsinyíteni a betűket, hogy ráférjen a képre. Elhelyezem a megfelelő helyre. Átállítom a betűtípust, most Helvetica World-re. Az effekteknél adok egy kis árnyékot a szövegnek, ezt a Lift opcióval tudom megtenni, az intenzitását pedig a csúszkával tudom beállítani. Majd az egész szöveget átlátszóvá teszem valamilyen szinten, ezt is a csúszkával tudom szabályozni. Be tudom duplázni a szöveget, így többet is el tudok belőle helyezni a képen. Illetve a szögén is tudok állítani, tehát most elfordítottam, elhelyeztem a kép sarkába, ezt a felső szöveget ugyanúgy elfordítom, majd itt még beduplázom, és elhelyezek belőle még néhányat. És ebből állna a szöveg elhelyezése. Itt már csak annyi marad, hogy a jobb felső sarokban a Share és a Download opcióra kattintva elmentjük a képet. Most megmutatom, hogyan tudtok képet elhelyezni vízjel formájában. Ezeket a szöveges vízjeleket letörlöm, nem lesz rájuk most szükség. Átmegyek az Uploads opcióra, rákattintok, majd az Upload Files alatt a saját számítógépemen kikeressem a logót, amit szeretnék feltölteni. Az persze PNG formátumú szükséges, hogy legyen áttetsző háttérrel. Elhelyezem a képen, lekicsinyítem. Fent látható ugye a Transparency opció, ennek az intenzitását a csúszkával tudjuk szabályozni. Készítek belőle még egyet.
ezt felhelyezem. Tudok ugye a méreten állítani, egyszerűbb, hogyha lekicsinyítem, majd beduplázom az adott méretét, ha szeretném, hogy teljesen egyformák legyenek, és ugye ebből tetszés szerint el tudok helyezni a képen, amennyit szeretnék. És el is készültünk a vízjelek elhelyezésével. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára a következő videókért. Szép napot, sziasztok!